A nagy családosok és a szociálisan rászorulók bekerülnek az ingyenes étkezésre jogosultak körébe, így a mostani 40% helyett a gyerekek kétharmada ehetne ingyen a bölcsödékben, óvodákban és iskolákban. Ezt nevezte a soron következő időszak egyik legfontosabb népjóléti intézkedésének Selmeci Gabriella, a Fidesz emberi erőforrás kabinetjének vezetője. Az EMMI előzetes adatai szerint idén 275 ezer gyermekét kezdhet ingyen, 150 ezeren pedig féláron kapják az ételt. Ez a létszám jövőre tovább nőhet, mondta Selmeci.